A PestPay portál egy online felület a vevőadatok, rendelések és pénzügyi dokumentumok kezelésére. Fontos, hogy webshopos működésnél a vevő és rendelés rögzítés automatikusan történik, így ezeket nem kell a portálban megadni. Ha te is a portálon keresztül használod majd a PestPay-t, így tudod rögzíteni a partnereket és kezelni a rendeléseket. Először rögzítsd a tranzakcióban érintett vevőt pár egyszerű lépésben. A portálra belépve a jobb felső sarokban kattints a partnerminősítés lekérése gombra. A vevő rögzítéséhez add meg annak országát és adószámát. A leírás minden esetben segít a helyes adószám formátumában. Ezek után a hozzáadott vevő már meg is jelenik a felületen. Itt látható a vevő teljes rendelkezésre álló keretösszege, valamint hitelesítési státusza. Ezzel már rögzítetted is a vevődet. A vevők rendeléseit szintén pár egyszerű lépéssel felviheted a felületre. A kiválasztott vevőnél először kattints a megrendelés rögzítése gombra. A következő oldalon add meg a rendelés és a cég adatait. A rendelést célszerű a saját rendszerben használt azonosítóval rögzíteni. Mivel a rendelés és a számlaösszeg csak korlátozottan térhet el, érdemes a várható bruttó végösszeget megadni szállítással és egyéb tételekkel együtt. A rendelés ezután függő állapotba kerül, míg a vevő meg nem erősíti azt. Megerősítés után a rendelés rögzített státuszba kerül, a számla feltöltésére 7 nap áll rendelkezésre a PestPay záradékkal ellátva. A teljesítés után a számla az adott rendelésnél a véglegesítés gombbal tölthető fel. Több rendelés esetén a tömeges számla feltöltés funkciót használd. A kiállítás dátuma mezőbe a számla keltét írd, az esedékességhez pedig már a halasztott fizetési határidőt. Végül töltsd fel a záradékkal ellátott számlát PDF-ben, majd az előnézet ellenőrzése után véglegesítsd a rendelést. Ezután a te részedről a folyamat lezárul, a rendelés véglegesített státuszba kerül. Ezzel végig is értél a portál funkcióin, a rendelés rögzítése után pedig 24 órán belül teljesül a kifizetés.